4 hajón volt a Dunán, tengeren hajóztam elég sokat bérelt hajókkal, és akkor fogalmazódott meg bennem az ötlet, hogy egyik hajó se volt az, amit én akartam. Kitaláltam azt, hogy én építek magamnak egy hajót. Ez 2017-ben történt, miután már néhány hajót felemésztettem, illetve elemésztette magát a hajó. A kereskedelmi forgalomból kapható hajókkal nem vagyok kibékülve. Először is az anyagok minősége. Ugye műanyagból készítik ezeket a hajókat, minden hajó még 10 év múlva is fenolszakot áraszt, ami egy igen mérgező anyag. Másfél-két év után a hajók kezdenek széthullani. Már nem a hajótest, mert az ugye nem esik szét, hanem a belső berendezések egymás után felmondják a szolgálatot. Nekem az volt a legnagyobb problémám, hogy nagyon sok pénzért minősítetlen termékeket kaptam a hajógyáraktól. Én ugye itt a Dunakanyarban lakom, rájöttem arra, hogy olyan hajót kell nézni, ami már bizonyított a Dunán. Na most ez a hajó nem más, mint az AL2-es aknásznaszád, amit Vácon építettek az 50-es, 60-as években, szintiszta alumíniumból, és itt már én le is tettem a voksot. Olyan hajó kell nekem, kis vízbe is megy, úszodékos vízbe is megy, nem túl magas. Majd egy évig tervezgettem, papíron rajzolgattam, és elmentem egy helyről, az aknásznaszádok ki voltak parkírozva télen, és azoknak lefotóztam az alját, aztán utána azt én lerajzoltam, találtam egy tervezőt, majd miután ővel elhitettem meg magammal, hogy hajót fogok építeni, így építettem egy hajót. Én a fémiparban dolgozom, tehát nekem minden jött az, hogy én alumíniumból építem ezt a hajót meg. Tehát ez a hajó, amin ülök, ez egy 6 tonnás hajó, ez teljesen szín alumíniumból készült, a belseje az parafában van burkolva. Törekedtünk arra, hogy olyan anyagból legyen, ami újra hasznosítható. Van egy olyan üzemem, ahol fém megmunkálással foglalkozunk, tehát nekem ebben nem volt problémám, nem kellett ezt legyártatnom, meg tudtam így csinálni, és azokat az időket, amikor nem volt annyi munkánk, azt hasznosan töltöttük, építettük egy ilyen hajót. A mérete onnan indult, hogy 12 méter alatt akartam tartani, a szabályok miatt nem akartam fölé menni. Ez 2 darab 250 lóerős motor hajtja, 70 km/h tudok vele menni, de akarunk, akkor megyünk vele 2-vel is a Dunán. 2019-ben kezdtük el a hajót építeni, kivágott lemezekből. Előtte a rajz elkészült, egy fiatal tervező, Sümögi Tamás volt az, aki segített nekem ebbe. Ő egyben hegesztőmérnök. Úgy éreztem, hogy megfogta ez az egész dolog őt. Amikor már a külső tervek megvoltak, akkor kezdtem a belsejét a hajónak tervezni, és akkor ütköztem a legnagyobb nehézségekbe, mert egyszerűen nagyon nehéz volt mindent belerakni ebbe a meglévő testbe, viszont már a méretein nem akartunk változtatni. Páran összeültünk barátok, és úgy mindenkinek volt egy ötlete, ide az asztal, ide a WC, ide a konyha. Ez 3 hónapig tartott, és majd utána fogtam, és én ezt papírra vetettem, és nagyjából 90%-ban meg is lett valósítva, természetesen az építés közben is voltak problémák. Az egész koncepció így épült fel, tehát kezdődött a valamikori aknásznaszáddal, a test profilja az van megépítve, némi változtatása természetesen, mert a méretei kisebbek, mert ez 11 méter, a aknásznaszád 13,80, tehát azért nagyobb test, meg szélesebb is, de maga a forma, és az a lapos fenék, ez onnan ered. Azért akartam ezt a hajóhosszot, mert tulajdonképpen a 8 méteres hajóhossz az még mindig kicsi ahhoz, hogy a Dunán átérjük a hullámokat. Tehát ugye van a hullámhegy és a hullámvölgy. Hogyha 3 hullámhegyet befog egy hajó, az a hajó stabil. 2 hullámhegynél nem stabil a hajó, mert bugdácsok. Mérnökök aztán nekem magyaráztak itt vízvonalnál lévő dolgokról, meg egyebekről, nem tudom. Na minden esetre a mostani hajó, ez nagyon stabil lett, nagyon kezes, és szerintem ez egy nagyon sikerült példány.